Igen, felbontjuk, jó? Már be is csaltam. Jó, bocs. Gyere, Erről jövök akkor. Bocsánat. Nagyon ügyes vagy. Jaj, nagyon ügyes. Nagyon ügyes vagy. Ezt is fogja. gyere, csücsőjék. Csücsöke. Nézd. Azt néz, hogy néz. Most már köszönöm szépen. Igen. Nagyon ügyes vagy. Ez a legnagyobb lányé, aki már sokszor volt itt. Viktória, csak hozott a Mikulás csomagot. Hogy ne hozott volna? Na, gyere gyorsan, megnyerkél. Bizonytalan. Piros az mi a sárgát? Nagyon ügyes voltál, bátor. Köszi. Lenyomjuk, oké. Köszi, Brigi, aranyos vagy.